Sziasztok! Mostanában a Facebook, TikTok, Insta, YouTube 4-es nagyon sok ilyen gumicukros videót dobott fel, Candy, XY, stb. Cukorka, ezek és azok. 10 éve foglalkozunk ezzel, úgyhogy kicsit utána néztem, hogy mit tudok tenni én az ügy érdekébe, mert sokkal, megmondom őszintén, a kis 200-300-400 grammos gumicukor válogatásokért az 5-10 ezer forintos árakat. Úgyhogy nem tudom, ti mit gondoltok róla. Fogok jönni egy diszkontos gumicukor válogatásos történettel. Ez lesz weben is, tehát a webshopon is lesz, illetve lesz az üzletből is Győrbe, a Király utcába. Úgyhogy meg tudjátok nézni egyébként. Ezekről beszélek, ha valaki nem tudná. Ugye ez egy töltött agy, ez ilyen 1 kilós töltött agy nevezetű gumicukor, de ilyen cápás történet is van benne. Akkor van egy ilyen tengeri csillagos történet, ilyen almakarikás, savanyú kukac. Tehát ezeket szokták ugye összeválogatni, és ilyen enyhén túlárazva 4, 5, 6, 7, 8, 10 ezer forintért, én már láttam 50 ezeres csomagot is belőle. Úgyhogy ezt fogom csinálni. Koppintás, nem koppintás, egyébként nem az, mert aki ezt a videót nézi, az valószínűleg látta máshol is, de én láttam külföldi oldalon is, itthon is. Úgyhogy lesz diszkont gumicukor válogatás, elérhető lesz online, elérhető lesz a Király utcában, és hogyha tetszett ez a videó, akkor írj egy kommentet nekünk, hogy ezt jó ötletnek találod, nem találod jó ötletnek, mennyit adnál te egy ilyen csomagért, és hogyha kommentelsz, ki fogok sorsolni egy 1 kilós, ilyen Haribós savanyú szíjat. Jó? Úgyhogy nézd meg a videót, és kommenteld be, legyen tiéd ez a 1 kilós Haribó szíj. Sziasztok!